A tatai Klapka György lövészdandárnál tett látogatást Benkő Tibor honvédelmi miniszter. A tárca vezetőjét Sándor Zsolt vezérőr nagy a Magyar Honvédség parancsnoksága törzsfőnökének műveleti helyettese és Lőrinc Gábor dandártábornok alakulatparancsnok fogadta. A delegáció tagjai megtekintették a harckocsi zászlóalj telephelyét, valamint a felújítás alatt álló épületeket. Benkő Tibor a látogatást követően elmondta, szerette volna személyesen is szemügyre venni azokat a beruházásokat és folyamatokat, amelyek elősegítik a honvédelmi és haderőfejlesztési program megvalósulását. Hamarosan érkeznek azok az új számunkra új harckocsik, amelyeknek segítségével meg tudjuk kezdeni a katonák átképzését egy keleti technikáról egy nyugati technikára. A harckocsik beérkeztével pedig nagyon szépen, ügyesen megszervezték itt a parancsnoki állományra gondolok, meg a Magyar Honvédség vezetésére, hogy itt helyben meg lehessen oldani a kiképzés egy részét, és együttműködve az osztrákokkal és a németekkel behozzuk azt a lemaradást, amely a katonai kiképzést és felkészítést illeti. Kivitelezés szempontjából, amit itt mögöttem is lehet látni, most a régi telephelynek a felújítása folyik, azért, hogy átmeneti időszakban ezeket az eszközöket el lehessen helyezni. Jövőre pedig megkezdődik az új telephelynek a kiépítése, vadonatúj elhelyezési feltételeket biztosítva. A munkafolyamatokat és a látványterveket értékelve Benkő Tibor elégedettségét fejezte ki, majd köszönetet mondott a katonák munkájáért. A leopárdok érkezésének az előkészítése sokrétű, mert ennek nyilván megvan a humán erőforrás vonzata, azaz a katonákat be kell toborozni, őket ki kell képezni, és fogadóképesnek kell tenni őket ezekre az új eszközökre. A másik pedig az infrastruktúrális előkészítettség, ez folyik most. A telephely mellett, a javítóműhely mellett, a hangárok mellett meg kell teremtenünk a személyállomány élet- és munkakörülményeit, ezen is fáradozunk.